Sziasztok! Ha már így belejöttünk ebbe a kóstolós videóba, akkor miért is ne kóstoljuk meg a Toro Rudinak a pisztáciás változatát. Mint tudjátok, pisztácia őrült vagyok, ez azóta sem változott, úgyhogy gyertek és kóstoljuk meg. Check! Egyébként ebbe 5 darab van, úgyhogy mindjárt ki is bontjuk és meg is kóstoljuk. Most így felvágtam nektek, hogy nézzük meg, hogy milyen belülről. Ilyen. Úgyhogy csekkoljuk is le. Nagyon finom. Én amúgy nagyon szeretem a Toro Rudit, úgyhogy a pisztáciát még inkább. Nagyon finom. Egyébként érezni benne a pisztáciát, nagyon is érezni benne. Szerintem most a pöttyös Toro Rudi nagyon jót alakított, főleg aki pisztácia őrült úgy, mint én. A Toro Rudit ugye imádom, aki meg nem kóstolta, az mindenféleképpen kóstolja meg, természetesen, ha szereti a pisztáciát, illetve a Toro Rudit. Ez egyébként mindenhol kerestem, kutattam, nagyon nehezen találtam rá, de végül a CBA-ba találtam rá. Aki még keresi úgy, mint ahogy én kerestem, az a CBA-ban megtalálja. Nem tudom, hogy ki kóstolta és hogyan ízlett nektek. Kommentba írjátok meg, és szedjük szét a videót, ahogy szoktuk. Nekem nagyon ízlik, nekem most az nagy kedvencem lett. Úgyhogy puszi nektek!